2000-ben kezdtem versenyezni az Optimist hajóosztályban, a Kristóffal Egyetemben egy egyesületben. Mióta versenyeztek együtt? 2005 elején ültünk össze 420-as hajóosztályba. 420-asban 2005-ben egy felnőtt bajnokság jutott, 2006-ban pedig egy ifjúsági bajnokság, és most idén még egy junior 470-es bajnokságon sikerült a második helyet elérnünk. Azért váltottunk, mert kezdünk súlyilag kilógni egy kicsit már a 420-asból, túl sokak vagyunk, és 70-esben pedig pont ideális a súlyunk, ezért kicsit hamarabb váltottunk, mint ahogy a korunk engedni. És most úgy néz ki, hogy állandósul már a 70-es. Szeretnénk 470-esben majd kijutni egyszer az olimpiára, a fő célunk. Holnap utazunk Isztambulba, a 420-as felnőtt EB-re, és ott szeretnénk jól menni a legközelebbi versenyünk. Szeretnénk majd egyszer kijutni az olimpiára, 470-esben. És olimpián jól menni, ez a fő cél. És mindenféleképpen együtt? Igen. Igen. És mi a terv, hogy mit tesztek azért, hogy kijussatok az olimpiára, keményebb edzések? Igen, növeljük majd az edzésszámokat, Külföldi edzőtáborok. szponzort keresünk.